Mi lenne, ha azt mondanám neked, hogy Jézus nem az volt, akinek 2000 éve tanítják? Nem a csendes, szegény ácsfia egy elfelejtett júdeai faluból, hanem egy herceg. Egy királyi vér, egy birodalom örököse. Egy igazság, amelyet évszázadokon át el akartak temetni. A végén rá fogsz jönni. Ez nem csak történelem. Mert most Jézus királyról fogunk beszélni. A Pártus hercegről, egy elfeledett uralkodóról, akinek az öröksége, ha megértjük, mindent, de tényleg mindent megváltoztathat, amit eddig a világról gondoltunk. Hogy ezt az egészet megértsük, képzeljük magunkat vissza az időben, jó messzire, az időszámításunk előtti első századba. Na, az egy olyan kor volt, ahol a Közel-Keleten szinte vágni lehetett a feszültséget. Egy igazi puskaporos hordó. Képzeld el, két gigantikus birodalom néz farkas szemet. Az egyik oldalon ugye ott van a római birodalom, a terror, az elnyomás, a vasököl, ahogy azt ismerjük. De a másik oldalon, keleten, ott a Pártus birodalom. Róma egyetlen igazi riválisa. Egy elképesztő keleti hatalom, amiről ki tudja miért a történelemkönyveink valahogy elfelejtettek szólni. És a pártusok ereje az valami egészen legendás volt. Tudod, azok a harcosok, akik lóhátról hátrafelé nyilazva is halálos pontossággal lőttek, na ők rettegésben tartották a híres római légiókat. Nem csoda, hogy maga Augustus császár is szinte reszketve írta a végrendeletébe az utódainak, hogy soha, de soha ne keljetek át az Eufráteszen, mert tudta, ami ott vár, az a biztos vereség. De ez, hidd el, ez még csak a kezdet. Mert ebben a feszültséggel teli, pattanásig feszült világban valami olyasmi készült a háttérben, ami mindent, de mindent felforgatott. Szóval felejtsük is el egy pillanatra mindazt, amit a jászolról és a szegénységről tanultunk, mert ez a történet, amiről most beszélek, nem az alázatról szól, hanem a kőkemény hatalomról és egy eltitkolt királyi vérvonalról. És a történet igazi kulcsa az Mária. Ő ugyanis egyáltalán nem az az egyszerű zsidó lány volt, akinek hisszük. Ellenkezőleg az Adiabéne Pártus királyhercegi családból származott, egy egészen különleges templomban nevelkedett, messze Júdea merev, szigorú tanaitól. Az ő lelkét valami más formálta. A fényősi tisztelete, egy olyan tudás, ami egészen a sumér gyökereig nyúlik vissza. És éppen ezért Jézus születése az nem egy csendes, eldugott jelenet volt egy istállóban, nem, ez egy királyi esemény volt. Gondolj bele, Heródes, a rómaiak bábkirálya halálosan rettegett egy rivális királytól. Már Mária szüleivel is végzett korábban. A születés hírére pedig nem holmi pásztorok jöttek, hanem Pártus mágus királyok. Maga az uralkodóház, mert ők pontosan tudták, ki született meg. A birodalom igazi, jogos örököse. És itt jön az a pont, amit sosem tanítottak nekünk az iskolában. Mert ez a gyermek felnőtt. És vele együtt egy olyan tanítás született, ami szó szerint képes volt megrengetni a világ alapjait. Mert ez a tanítás a szabadságról szólt, nem a félelemről. Egy olyan tiszta üzenet, ami nyílt hadüzenet volt a korabeli vallási és politikai hatalommal szemben. És hogy mi volt a lényege, hallgass csak. Irgalmasságot akarok, és nem áldozatot. Ennyi. Nincs szükség véres áldozatokra, pénzért vett bűnbocsánatra, csak irgalmasságra és szeretetre. Hát persze, hogy ez nyílt hadüzenet volt a jeruzsálemi templom profitorientált, üzletszerű vallásának. Ez a tanítás egyszerűen lerombolta a félelem összes falát. Azt mondta, felejtsétek el az eredendő bűnt. Nem létezik, nem születünk bűnösnek. A szabadságot nem a papok adják, nem a rituálék hozzák el, hanem az, ha megismeritek az igazságot, azt, hogy Isten nem egy bosszúálló, haragos istenség, hanem egy szerető mennyei atya. És a cél, az egyetlen cél egy szeretetre épülő társadalom. Egy olyan ősi tudás ez, ami a sumér időkből jön, és amit a pártosok évezredeken át hűségesen őriztek. De álljunk meg egy szóra. Ha ez az üzenet ennyire tiszta és egyszerű, vajon miért kellett ezt eltitkolni? Miért volt ennyire veszélyes? A válasz sajnos egy nagyszabású, mindent elsöprő összeesküvésben rejlik. Abban, ahogyan ellopták és teljesen áttírták a történelem talán legfontosabb örökségét. És ez a terv rideg és logikus volt, 4 egyszerű lépésből állt. Első lépés. Pusztítsd el a hírnököt. Hiszen egy pártus királyi herceg a szabadság üzenetével halálos fenyegetés volt Rómának és a vele szövetséges papságnak is. Második lépés, vedd el az üzenetet.
Tegyél rá lakatot, hallgattasd el az igazságot. Harmadik lépés, írd át a teljes sztorit. A Pártus hercegből, a Kresztoszból csinálj egy júdei messiást, a Krisztoszt. És a negyedik végső lépés, építs fel az egészre egy teljesen új, hatalomközpontú vallást, ami már rég nem a szabadságról, hanem a kőkemény engedelmességről és a bűntudatról szól. És így miközben nyugaton, a római birodalomban ez az átírt, kiforgatott történet kezdett terjedni, az igazi tanítványok pontosan az ellenkező irányba indultak, menekültek keletre, vissza a Pártus birodalom biztonságába, hogy ott megmenssék és megőrizzék a mesterük valódi, tiszta örökségét. Mielőtt folytassuk, ha úgy érzed, hogy ez a történet számodra is fontos, egy like, egy hozzászólás, egy feliratkozás mindennél többet jelent. Ez a csatorna csak veled él tovább. Ha pedig igazán a részese akarsz lenni, a csatornatagság ott vár rád. Most folytassuk. Na de ez a keleten megmentett örökség, az nem veszett el a történelem viharában, nem. A visszhangja évezredeken át utazott, és elvezet egyenesen egy nemzet rejtett kincséhez. Hozzánk, a mi örökségünkhöz. Mert a pártusokat, látod, a történelem a szkítai és hun népekkel azonosítja, tehát a mi őseinkkel. Az az ősi, tiszta Mária tisztelet, amiről beszéltünk, az nálunk a boldogasszony kultusként él a mai napig. A közös sumér gyökerek, Jézus valódi tanításának apró szilánkjai, mind ott rejtőznek a legősibb magyar karácsonyi énekeinkben, a népmeséinkben, a lelkünk mélyén. De ez még nem a vége. Ami ezután következik, az talán mindent megváltoztat. Mert ez a történet nem csak arról szól, honnan jöttünk, hanem arról is, hogy kik vagyunk ma. Igen, ez az örökség él. Ez nem történelem, nem egy poros könyv elfeledett fejezete. Ez egy ma is létező, eleven valóság. Mert a Pártus herceg történetét hiába akarták, nem tudták teljesen kitörölni. Megőrizték, továbbadták, rejtjeleken, szimbólumokon, dalokon keresztül, nemzedékről nemzedékre, egészen máig. Szóval nem, ő nem a csendes, szegény ácsfia volt egy elfeledett faluból. Ő egy herceg volt. Királyi vér, egy birodalom örököse. Ez az az igazság, amit nem tudtak eltemetni. Ez az az igazság, ami 2000 év után is, ma is él. Bennünk.